igen kedves vendéget a Szent Györgyi Napok sorozat író-olvasó találkozóján, amely inkább egy közvetlen beszélgetés lesz. Elnézést kérek, hogy papírt veszek magam elé, de annyira szoktam izgulni, hogy ez legyen nekem egy fő segéderő, úgyhogy mindenkitől ezért elnézést kérek, de nekem ez nagy előny, hogy itt van. Külön köszöntöm Endre Juditot, hogy itt ellátogatott hozzánk a Mezőszentgyörgyi Eötvös Károly községi könyvtárba, és most egy pár szóban szeretném bemutatni. Endre Judit, aki Szolnokon született, Kuldics Judit néven. 1976-tól 1998-ig tévébemondó volt a Magyar Televíziónál. Közreműködött a Homokóra, az Ablak, a tévéhíradó és számos más műsorban. 1998-tól szervezője a Szentendrei Kulturális Életnek. Férje Sütő Péter és 2 nagyobb felnőtt lánya büszkélkedhet. Művei, könyvei, amelyek megjelentek, Annó 2000, Mindörökké nő, Mindörökké férfi, Sztárdiéta, Női aforizmák, üzenetek és a Kemény Dénesről írt könyve. Így átadnám neki a szót, de majd ez egy kötetlen beszélgetés lesz, úgyhogy bárki kérdezhet, de elindítjuk ezt a vonalat úgy, hogy leülünk. De mindenek előtt azért még így állva hadd köszönjek én is, szép jó napot kívánok! Nagyon örülök, és bevallom, akkor kezdtem el izgulni, mikor bejöttünk ide, és Anett azt mondta, hogy először van ilyen jellegű író-olvasó találkozó. Na mondom, most akkor kiderül, hogy Mezőszentgyörgyön szeretnek-e olvasni, szeretnek-e engem, de hát hála Istennek megnyugodtam, mert sokan eljöttek, úgyhogy köszönöm a meghívást, Anett gondolom elsősorban a te ötleted volt, és önöknek meg, hogy ebben a napsütéses időben rászánták magukat, hogy eljönnek, úgyhogy akkor most lehet. Mielőtt kérdezni kezdenél, hadd nyugtassalak meg, ugye annó a televízióban, de így maradt ez mind a mai napig, olyan dolgom van, hogy beszélgetni kell, valakivel egy interjút készíteni, akkor mindig ott van előttem a papír, segítségként, bankokként, mert egyszer, hát jó sok évvel ezelőtt volt egy elég csúnya bakim, tudom, hogy szeretik az ilyeneket is hallani. Karácsony szenteste voltam adásban, a 2-es csatornán, ugye akkor még csak, azért itt vannak korombéliek, tehát emlékeznek, hogy volt olyan idő, mikor 2 adó volt, és Mensáros Lászlóval volt egy portréműsor, és hát Mensáros László mindenki ismer, én csak annyit írtam fel, hogy ML portréműsora. Hogy tényleg, hogy működik az ember agya, vagy hogy nem működik. Jött a konferálás, és én így kezdtem volna mondani, és egyszerűen nem jutott eszembe, hogy ki az az ML. És így, tehát úgy éreztem, hogy órákig kerestem, hogy ML, és attól kezdve mindig ott volt a papír, és mindig kiírtam mindenki nevét, mert nem tudom, tehát az úgy, erre mondják azt, hogy vért izzadtam, mire valahogy mégiscsak eszembe jutott, úgyhogy nem mentegetőzve, ez így helyes. Jó, akkor kezdjük a beszélgetést a gyerekkorodról. Ó, hát arról mindig szeretek mesélni. Hol is hallottam, hogy egy kisfaluban gyerekeskedtél. Igen, én mindig nagyon szeretek, hát kisfalu, most nincs mese, Mezőszentgyörgy is egy kisfalu, de még nagyobb falu, mint ahol én gyerekeskedtem. Én az Alföldön gyerekeskedtem, Szolnok közelében, egy Tisza-Tenyő nevű kis faluban, annak 1000 lelket számlált az a kis falu, és mindig szeretek ilyen környezetbe jönni, mert mindig van egy otthonosság érzésem. Tehát én Budapesten soha nem eresztettem igazán gyökeret, és nincs meg az a jó otthonosság érzésem, és nagyon szeretem a természet közelségét, nagyon sokat játszottunk kint a határban, ugye az én gyerekkoromban még nem izgult édesanyám, ha nem látott egész nap se, mert az egész falu vigyázott ránk. Nem nagyon szereti, de elárulom a kishúgomat, elhoztam, nem is a te dolgod, úgyhogy belesok, meg a nagyobbik lány. Hát most le se tudnálak tagadni, fiam, hogy a gyerekem vagy, úgyhogy a nagyobbik lányom elkísértek, mert így összekötjük egy kis családi együttléttel. Úgyhogy nagyon szerettem a gyerekkoromat, nagyon sok jó érzés és élmény van.
Volt egy nagyon szigorú édesapám, aki azért úgy megkövetelte, hogy részt vegyek az otthoni munkákban, disznónk volt, disznóolat takarítottam, lóherét gyűjtöttünk be a határba, de mindent úgy játékba fordítottam át. Édesanyám iskolaigazgató volt, úgyhogy mi bent laktunk az iskolában, hatalmas iskolaudvar volt, az mindig tele volt gyerekkel, télen, nyáron, rengeteget. Tehát valahogy a gyerekkoromból ez a sokat játszunk, valahogy ez maradt meg. És az, hogy természet közelében éltünk, az mind a mai napig egy fontos része az életemnek. Tehát ma is, hogyha éppen Erikával ültünk kicsit a Balaton partján, mert úgy intéztük, hogy hagytunk erre is időt, úgy ezen gondolkoztunk, hogy milyen jó, tehát hogy a természet közelsége az ember lelkét, szellemét úgy felfrissíti. Nem tudom, hogy önök ti ezzel. Nem fordulhatnánk át egy ilyen tegezőbe? Jó, itt az urakkal majd utána eldöntjük, hogy maradunk-e, de hát azért zömében itt is hölgyuralom van, úgy látom, Mezőszentgyörgyön. Úgyhogy szerettem a gyerekkoromat, és szerettem ott élni. De hát ez egy nagyon sík vidék volt, szóval ott meg Farsel, tehát az Alföldnek az igazi sík, ha már 3 akácfa egy kupacba volt, az nekünk már a kerekerdő volt, mert annyira olyan igazi alföldi környezetben. De hát egy gyereknek a szabadsága a lényeg, hogy jöhettünk, mehettünk, futhattunk, cserebogarat gyűjthettünk, a szigorú apukám, na hol csavarogtatok már megint, és akkor hát mit mondtam, hogy a tyúkoknak gyűjtöttünk cserebogarat. És a lányaimnak is azért ezt a természet szeretetet ugye azért átcsöpögtettem, úgyhogy most is tavasszal kisebbikkel, ugye a házunk közelébe kimentünk egy ilyen rétszerűségre, és akkor mama, fogjunk még cserebogarat. Szóval ez azért úgy bízom benne, hogy majd lesznek unokáim, akik ugyanígy fogják a cserebogarat, hogy csiklandozzak engem. Fogtál már cserebogarat? Itt nincs cserebogár? Hát ez így nem jár. Jó, hát lehet cserebogár nélkül is élni, de nem érdemes. És a televíziós pályafutás egy kisfaluból hogy lehetett, hogy az indítatás a televízió felé? Hát az első lépés nyilván az volt, és akkor megint a korosztályomra pillantok, hogy nem tudom itt Mezőszentgyörgyön hogy volt. Nekünk a faluban nem nekünk volt először televíziónk, hanem a szomszéd néninek, a Piroska néninek. És hát mi is, ahogy sokan úgy visszaemlékeznek, kis sámlival mentünk át Piroska nénihez, és ültünk a konyhába, ő már rég az ágyba feküdt, sokszor el is aludt, de mi, amíg kék fény látszott a képernyőn, néztük a tévét. És hát persze, az számunkra, tehát a mai gyerekeknek ezek már olyan, tehát teljesen természetes része az életüknek, hogy tévét néznek, vagy számítógépeznek. Nekünk az, amikor megjelent a televízió, ugye az életünkben nem, hát az egy csoda volt, hogy minden bekerült az otthonunkba, a kézzelfogható közelségbe. És hát csodáltam én is a Gyulikát, Esztert, Marikát, ugye. Tehát egy olyan világ volt, ami egy ilyen elérhetetlen és távoli világ. De soha nem vágytam, nem vágytam, eszembe se jutott, hogy nekem valaha az életem majd oda kanyarodik a televíziózásba. Én Szegedre kerültem főiskolára, és szépen éltem a fiatal főiskolások életet, majd a Oroszakon. Jött valaki. Szerintem invitáljuk. Nem akarod tőle? Ja, könnyű. És 76 telén kezdték szervezni a Szegedi Környéki Stúdiót. Ez akkor nagy dolog volt, Pécset, meg Szegeden szervezték meg ezt a 2 első stúdiót. Én akkor jöttem haza, ősszel egy ilyen féléves részképzésen voltam kint, akkor még Szovjetunióban, és egy nagyon kedves tanárommal vizsgáztam. És szépen levizsgáztam, jó jegyet is kaptam, és ez a tanár úr megkérdezte tőlem, hogy Judit, mit csinál maga esténként? Hát most azért az ember ezt úgy félre is értheti akár, de nem hagyott időt rá, hanem mondta, mert hogy lesz itt egy televízió, és hát oda fiatal lányokat keresnek.
És még akkor se az jutott eszembe, hogy hű, de jó, és akkor én majd ott látszom, meg szerepelek. Tehát nem ez volt a gondolatom, hanem rögtön az, hogy fú, de jó, egy kis ösztöndíj kiegészítés, édesanyámék akkor már Szentendrén laktak, a család elköltözött, és hát nem volt túl fényes az anyagi helyzetünk, építkeztünk, úgyhogy hát ki volt számolva minden, én azért megkaptam a havi apanázsomat. A húgom mesélte el később, hogy elege volt abból, hogy hétközben ugye hát jutott az asztalra, jutott, és akkor anyukám mindig mondta, hogy anyukám, hát hétvégén majd jaj, Jutka haza, és akkor majd hétvégén főzünk ezt, meg azt, meg jobban, úgyhogy na, hogy ösztöndíj kiegészítés, ez jutott eszembe. És akkor 5 lányt Budapestre felvittek, ott megnéztek, meghallgattak bennünket, ez is olyan érdekes volt, hogy nem láttam azt a zsűrit, aki ott figyelt minket a stúdió falán kívül, hanem csak beültem egy teljesen üres stúdióba, ugyanígy egy asztalhoz, és hát el kell árulnom, vagy elhiszitek, vagy nem, én nagyon gyámoltalan kislány voltam, nagyon pirulós, mindig a húgomat toltam bármilyen helyzetben, Erikám, menjél, kérte, mondd te, csinál te. És ebben a helyzetben mégis valahogy olyan nyugodt voltam, mert biztos voltam benne, hogy nem engem fognak választani, nem én vagyok a legszebb, nem én beszélek a legszebben, nem én vagyok a legcsinosabb, tehát akkor meg tényleg mit izguljak. És hát kérdezgettek így egy hangszórón keresztül, hogy olvassak szöveget, mondjam el, hogy mit olvastam, magamról kérdezgettek, tehát semmi extra nem történt. És akkor a végén, talán ezt a nevet hallottátok, vagy ha velem is olvastatok esetleg interjút, mindig megemlítem Fischer tanár urat, ő beszédtechnika tanár volt, színészeket is tanított. Na ő kiüzent, hogy csúnyán is beszél, de azért ezzel a kislánnyal megpróbálkozik. És akkor ez voltam én. És hát nagyon kemény munka. Ugye most se vagyok egy gyors beszédű valaki, sokkal lassabban beszéltem akkor, meg hát akkor még nyilván korom miatt is magasabb hangfekvésem volt, tehát kicsit olyan nyávogósan beszéltem. És hát a szorgalmam szerintem nagyon sokat nyomott alatba, mert ha a tanár úr azt mondta, hogy na Judit, akkor van egy hete arra, hogy 1000-szer magas, mély hangon, hangosan a Toldi előhangját így, hát mintha pásztor hőzik, és akkor így mélyítettük a hangokat. És akkor ha tanár úr azt mondta, hogy 1000-szer, akkor én nem 999-szer, hanem 1001-szer. Mert a szorgalmam szerintem ez mindig ott van az életemben, bármit is csinálok. És akkor tulajdonképpen így kezdődött, Szegeden kezdtem el a tévézést. Mondtam én neked, hogy nem kell izgulni, annyit beszélek. Néha inkább le kell egy kicsit engem, vagy fel kell gyorsítani. Nem tudom, érdekli önöket? Már csak úgy, mert ők már annyiszor hallották, hogy nekik lassan már nem tudok újat mondani. És akkor Szegeden kezdtem el, ez azért még fontos, hogy ugye a szegedi stúdió vezetőjének ez volt az álma, hogy neki legyen egy saját tévébemondója. És nem volt munkám, tehát ugye akkor havonta egy darab félórás műsor volt, ahhoz felvittek engem, ez mindig eszembe jut, ha az M5-ös autópályán autózom, akkor még nem volt autópálya. Elindultunk Szegedről, 4 óra alatt elértünk Budapestre a Fekete Volgával, ott 1 órában lezajlott a Fischer óra, visszaöltünk a Volgába, 4 óra alatt vissza Szegedre, tehát ez valami pikkasztó volt, de fiatalon az ember ezt szerintem fel se fogta. És tehát visszatérve egy félórás műsor volt havonta, ahhoz felvittek engem Budapestre, az volt a munkám, hogy kedves nézőink, önök a Szegedi Körzeti Stúdió műsorát látják. Majd a végén azt mondtam, hogy kedves nézőink, önök a Szegedi Körzeti Stúdió műsorát látták. Tehát most ezért tartani valakit nem nagyon volt érdemes, és ez volt a szerencsém, mert rögtön elejétől kezdve elkezdtem riportfilmeket csinálni, dokumentumfilmeket szerkeszteni, tehát
nem is tudom, hogy így a bemondók közül volt-e valaki, aki ennyire hamar kilépett a bemondó fülkéből, mert az nekem egy jó iskola volt, beirattak újságíró iskolába, tehát ez így jó volt. És hát olyan jó magyaros módon akkor már megvolt a leendő férjem, meg közben férjhez is mentem, és mi kis fiatal pályakezdők voltunk. És mi történt Szegeden? A szegediek és az odajövő munkát segítő budapestiek így konfliktusba kerültek. Tehát kialakult két szekértábor, és mi kis fiatalként egyiket se nagyon támogattuk, ezért ott középen mi lettük a fő ellenség. Tehát aztán annyira rosszul éreztük ott magunkat a férjemmel, a volt férjemmel, hogy úgy döntöttünk, hogy akkor ott hagyjuk a televíziót. És akkor emlékszem, hogy itt Budapesten elmentünk, bementem az akkori részben főnökasszonyhoz, és mondtam, hogy hát akkor mi elmegyünk, tehát van tanári diplománk, meg leszünk mi a tévé nélkül, és szerencsémre ő akkor azt mondta, hogy mi már annyit fektettünk belé, tanítatta, hogy nem engedünk elmenni, és így kerültem aztán Budapestre. Úgyhogy abból a pici faluból, az a gyámoltalan kislány, soha nem álmodtam, hogy egy ilyen színes világba kerülök majd be, mint a televíziózás, hogy mi lettem volna, ha nem a televízió. Két út volt lehetőségként, az egyik jó tanuló voltam a főiskolán is, tehát az orosz tanszéken oda úgy hívtak. Már évek teltek el, mikor a tanszékvezetővel, ha Szegeden találkoztunk, mondta, hogy Judit nem bánja, nem gondolja meg magát, nem jönne mégis. És a másik irány, meg idegenvezetősködtem főiskolás évek alatt, és az úgy tetszett úgy utazni, meg nyüzsögni fiatalként, de hát én a tévézést választottam. És szeretted a tévézést? Igen. Miért? Nagyon szerettem. Miért szerettem? Hát ez jó kérdés. Először is mindig nagyon jó csapatokba kerültem, mert nagyon jó emberekkel dolgoztam együtt, tehát egy ilyen nagyon egymásra figyelő, tehát mindenki tette a maga dolgát, azt tényleg mindenki igyekezett a legjobban tenni a maga dolgát, de volt mindig ugye egy közös cél, egy jó műsor megcsinálása, azért akkor még voltak jó műsorok, hogyha úgy visszaemlékeztek. Most ha azért az M3-on, én ritkán nézem a Hugo Amerika gyakrabban, és szóval azért most látszik, hogy mennyire igényes, vagy mennyire tartalmas. Lehet, hogy egy picit porosak ezek a műsorok a mai tempóhoz, vagy színes kavalkádhoz, de hát azért azok még értelemmel bírtak. Tehát mindig jó csapatokban dolgoztam, ez nekem mindig fontos volt. Valahogy mindig láttak bennem, tehát ezt szoktam mondani, hogy ha rajtam múlt volna, hogy én haladok-e a pályámon előre, valószínűleg még mindig ott ülnék egy iskola tévés műsorban, és az lenne, ha emlékeztek még erre, hogy iskola tévé volt így napközben, és nem tudom mi ez, ugye? De. De te nem tudod, hogy mi az. Tehát külön tanórák voltak, irodalomóra, kémiaóra, fizikaóra, történelemóra, és akkor nekünk bemondóknak, fiatal bemondóknak ez egy jó gyakorló terep volt, mert ott hát most ha bakiztunk, nem dőlt össze a világ, mondjuk amúgy se, de ezen a terepen pláne nem. És tehát még mindig ott dolgozni, ami ugye azért nem nagy kihívás volt, de mindig voltak olyan főnökei, vagy voltak olyan szerkesztők, vagy voltak olyan műsorkészítők, akiknek ha támadt egy ötletük, akkor azt mondták, hogy hát hívjuk ehhez Endreit. És akkor így egy nagyon változatos, nagyon színes, nagyon sokféle tevékenységem volt, és azért én annak a felelősségét valahogy mindig átéltem, hogy azért az, hogy nekem megadatott, hogy ott ülhetek a kamera előtt, hogy ott beszélhetek, hogy ott mondhatom, amit gondolok, hogy az emberekre hatással van. Tehát én és ez miben nyilvánult, mert nagyon szorgalmasan, mindig felkészültem, tehát olyan nem fordulhatott elő, hogy mondjuk én egy műsorba vagy egy adásra felkészületlenül menjek.
Tehát szerettem ezt a változatosságot, szerettem azokat a műsorokat, amiket csináltam, ugye te is felsoroltál néhányat. És melyik volt a kedvenc? Na most nem tudom, kinek van itt több gyermeke. Hát hogyha azt kérdezem, melyik gyerek a kedvenc, akkor nyilván, pláne ha itt az egyik, akkor nem mondjuk azt, hogy a másik, igaz, Nórikám? Nem. Hogy inkább úgy mondanám, a bemondó munkában szerettem azt, hogy olyan nyugalom volt. Ugye ülök egy pici stúdióban, mondjuk nagyjából felelnek a teremnek, egy stúdió, 2 kamera, egy kameraman, egy operatőr volt ott velem, elvégeztem. Tehát az ott egy olyan nyugodt kis harmonikus környezet volt. A Homokóra az volt az első olyan műsor, amikor én műsorvezetőként élőben, sok emberre figyelve, sok riportalanyra. Szerettem az ablakot, ha emlékeztek rá. Hát milyen nagy dolog volt az, amikor elindult az a műsor, ugye, hogy az embereket képviselve, az emberek problémáival foglalkozva, az egy nagyon, ott egy hihetetlen profitársaság állt össze, a Horváth Ádám rendezőtől, Déri Jancsi, Feledi, Pabbandi, Dombovári, na, szóval sokan, Kóti, sokan jók voltunk ott együtt. A híradóban azt a fajta profizmust tanultam meg, hogy ott koncentráltan, 30 másodpercbe beleférve, tehát ott az egy nagyon koncentrált munka volt. Imádtam, nem tudom, emlékeztek-e a hétvégét, 85-ben, amikor szombat reggel elkezdtük Horváth Jánossal, ültünk a stúdióban, ketten vezettük a műsort, és akkor mentek a műsorok, közben pedig interjúk, beszélgetések, ezt is nagyon szerettem. Akkor jött a Leporello, napközi, 10 órai, tehát ahhoz túl sok műsorban voltam, hogy úgy mondhassam, hogy na ezt szerettem a legelőbb. Műsoroknál. Hát amiket sok jó műsor volt, sok szép műsor volt, szerettem ezeket, és azt gondolom, hogy sok hasznos dolgot is képviseltem a képernyőn. Tehát a napközi, nem tudom ez így mond, de délelőtti műsor volt, szolgáltattunk, szórakoztattunk. Ugye leginkább, vagy leggyakrabban női témák voltak, hiszen azért a hétköznapokon valahogy talán a nők, akár azért, mert nagymamák, akár mert gyesen, kismamák otthon, abban az időben is. Tehát mint ma kicsit olyan, de szerintem azért erősebb volt a szolgáltató jellege a napközinek, vagy 10 órainak, mint mondjuk most a Családbarát. Nem? Talán a Családbarát egy picit többet szórakoztat idézőjelben, mint szolgáltat. Úgyhogy ezek voltak. Szép volt de hát aztán és ugye akkor 98 volt ez a sorsdöntői, amikor ugye a televíziózás egy másik pályára kerül. Így van, nagyon finoman keresett, hogy is fogalmazom, hogy miért hagytam abba. Hát ugye itt nem tudom, ki élte meg a szakmájában, vagy a hivatásában azt, hogy már nem volt fiatal, már kezdtétek, vagy esetleg igen, kezdtétek érezni, hogy már nem számolnak úgy veletek, nem számítanak úgy rátok, nem kaptok annyi lehetőséget, tehát én is átéltem ezt, és kezdtem azon gondolkozni, ez úgy 96 végén, 97-ben indult el hogy egyre több műsor szűnt meg alólam, és nem kezdtettem új műsorokból, hogy nem kaptam, nem találtam lehetőségeket a magyar televízióban. Úgyhogy nehéz szülés volt, tehát nehezen hoztam meg azt a döntést, hogy elválok a televíziótól, de azt gondolom, hogy életem egyik legjobb döntése volt, mert lehet, hogy most is ott lehetnék, lehet még az is lehet, hogy műsorom lenne, vagy valamit csinálnék, de én nem akartam ennyire bizonytalanra ott maradni, és nem akartam egy olyan méltatlan helyzetet elviselni, hogy na hát az öreg asszonyt lerakjuk a sarokba, aztán majd el lesz nyugdíj.
Bár érdekes, tehát amikor úgy szaladt a szekér, meg minden jó volt, tehát el se tudtam képzelni, hogy más csinálja. És a mai fiataloknak, akik mondjuk most vannak ott a televíziós pályán, és így szemellenzősen egy lapra feltéve, és semmi más nem létezik, mindig azt mondom, hogy kell a biztos mellé is valami, mondjuk így egy B-verzió, vagy tehát hogy tanulni kell, hogy új dolgokat kipróbálni, hogy új dolgokat. Tehát nem lehet, hogy az ember az egész életét egy lapra, mert akkor történnek a nagy csalódások, meg a nagy, hát most irodalmi helyen nem illik ezt mondani, de csak kimondom, a nagy pofára esések, amikor valakinek egy munkában, egy szakmában azt mondják, hogy na, ennyi elég volt. Tehát én ezt nem akartam megvárni. Meghoztam sok sírás, rívás után, mert azért nem volt olyan könnyű azt a döntést meghozni, hogy eljövök a tévéből, de 98. október 16-án váltunk el egymással, mondjuk így békességben a televíziótól. És aztán tényleg egy egészen új élet kezdődött. És mi segített ebben az új utakban? Hát a döntésben a húgom segített, ugye ő tanácsadó, tréner, coach, biztos ismerős, ez tulajdonképpen mi a coach szakma, hogyan fogalmazzuk meg? Na, meg vagy szólítva. Hát nem ad tanácsot a coach, mint a tanácsadó, hanem addig beszélteti a klienst, ami tulajdonképpen rá nem jön arra, hogy mégis merre menjen, hova induljon tovább. De hát azért a jó coachok azért úgy nagyjából jól ismerve az ügyfelet úgy tudják terelgetni, hogy tényleg eljusson a jó megoldás. Tehát mi is nagyon sokat beszélgettünk, nagyon sokat kijártunk a rétre, a hegy alá, és az a mondata ragadt meg Erikának, az a mondata ragadt meg a fejemben, hogy figyelj, most még bármibe belekezdhetsz, bármire válthatsz, bármit megtanulhatsz, és én szerintem ez bárkinek, akinek az életében, mondjuk a szakmájában, de akár a magánéletében, akár a párkapcsolatában is, bármikor jön egy törés, igenis el kell hinni, hogy van belőle kiút, van belőle megoldás, lehet tovább lépni. Most rád nézek, Sajó-Szentpéteren úgy érezted, hogy döntöttél és idejöttél egy kedves településre, gondolom már volt. Igen, de viszont tehát a 38 évet nekem sem lehetett úgy választani, hogy tehát itt senkink nem volt úgymond, és úgy jöttünk ide, hogy nagyon nehéz volt elválni onnan, attól a szülőföldtől úgymond. Ugye én nemrég tanultam meg ezt a mondatot, így 60 után jöttem rá, vagy jött velem szembe egy ilyen mondat, hogy senki nem ígérte, hogy az élet könnyű lesz, az élet az nehéz. Tehát én is mindig arra vágynék, vagy vágytam, hogy majd valami harmónia, békesség, lebegés a föld felett, na ilyen nincsen. Mert mindig van valami, ami megpróbál bennünket az életből, amit meg kell oldani, nem? Hát most itt ülünk felnőtt emberek, de csak gyökeret kezdesz itt ereszteni. Most visszadom a kérdést, mert az útra vissza nem lehet menni. Tehát, de nem is akarnál vissza? Hát szerettem volna egy időben, de tehát az megszerették a nettet? Igen. Na, más nem is lehet válaszolni erre. Nekem egy olyan kérdésem lenne, hogy nem félt attól, hogy mi lesz, hogyha abba hagyja a tévét, és hogy mit fog utána csinálni? Hát, hogy egészen pontos legyek, azért egy dolog, tehát azt tudtam, hogy el akarok jönni, és nem akarok már ott maradni, de azért a döntésben abban a pillanatban segített, hogy talán néhányan még emlékeznek, egy reklám felkérést én elvállaltam. Tehát az segített engem át, hogy nem egy légüres térbe zuhantam ki, hanem tudtam, hogy az egy időre anyagilag is segít nekem, és tevékenységben is segít nagyjából egy év. De szinte, ugye eljöttem októberben, és egy decemberi színházi este után egy családi házaspárral vacsoráztunk, nem jellemző, tehát nem gyakran van ilyen helyzet az életemben, de az egy kellemes este volt,
És akkor elhangzott egy nagyon fontos mondat, hogy Judit, miért nem írsz te könyvet? És akkor azt mondtam, hogy könyvet? Hát az én életem sem nem olyan színes, sem nem olyan botrányos, hogy arról írni lehetne, de azért ott maradt a fülemben, és szerintem a könyvek voltak, valahol egyszer úgy fogalmaztam, kicsit talán túlzóan vagy hangzatosan, hogy a könyvek életmentő ötlet volt a számomra. Mert mindig is gyerekkoromtól kezdve én nagyon szerettem a könyveket. Korán megtanultam olvasni, nagyon szerettem olvasni. Büszke vagyok, hogy a papír alapú könyveket a lányaim is megszerették olvasni. Tehát a könyvek az mindig az életem része voltak, de soha nem úgy, hogy egyszer majd én hozok létre könyveket. Tehát ez ott maradt a fejemben, és közeledtünk, de az, hogy miről szóljon, vagy mit csináljak, vagy mi legyen, azt akkor még nem tudtam. De közeledtünk a 2000. évhez. És én nem tudom, hogy ti hogy voltatok vele, én már kislánykoromban ilyen misztikus várakozással, hogy 2000, hát ugye egyik évszázadból a másikba, az sokaknak megadatik, nem? Tehát többeknek. De az, hogy egyik évezredből majd mi átlépünk a másikba, hát az majd micsoda dolog lesz. Hát ugye, de akkor miről szóljon a könyv? És talán azt nem ismeritek, ez volt az első könyvem, az Annó 2000, és ebben én mindent összegyűjtöttem, ami nekem a világból érdekes, tehát egészséges életmód, táplálkozás, történelem, interjú, ismert emberekkel, utazás, tehát föl se tudom sorolni, mert én nem tudom, vagy 400 oldal, vagy nem is tudom hány száz oldalas lett az a könyv. És akkor így indultam el a könyvek világában, ugye mindig megtisztelő, hogy író-olvasó találkozóra hívnak, de én nem író vagyok. Én egy jó könyvcsinálónak tartom magam, tudom, hogy mit szeretnék így megosztani, és akkor azt egy kis pici tímmel, köztük az Erika Hugommal is megírjuk tulajdonképpen azt a könyvet. És akkor így született utána, az Annó 2000 után kezdődött az elég sikeres könyv lett, hogy így elkezdtek engem találkozókra hívni. És azért jellemzően most is jóval több hölgy van jelen, mint úr, és mindig megtisztelő, ha egy szem... Kettő. Ja, kettő, mert a fotós már elmenekül. Itt van. Ja, csak... No, tehát, hogy nagyon sok hölgyel találkoztam, sok női sorssal, beszélgetések által, és akkor született meg az ötlete, talán 4 év után, vagy 3 év után, hogy a nőkről, a nőknek csináljunk egy könyvet. Tényleg egy nagyon tartalmas, nagyon szép könyv lett a Mindörökké nő, például egy könyvnek hogy lesz címe. Kitaláltam, hogy nőnek lenni jó, majd ez lesz a könyv címe. Már tördeltük, már a címlap készült, akkor egyszer csak így álltam a nappaliba, és megy a Nőklapja reklám a tévébe, nőnek lenni jó. Úristen, mondom, hát ez akkor nem lehet ez a cím. És akkor mentünk, aki a grafikai részét csinálta a könyvnek, egy ilyen nagyon morózus, bajszos, az ritkán kedves velük Gyuri, de szeret azért minket. Hát Gyurikám, mondom, ez a cím nem lesz jó. Hát de mi legyen a címe? És akkor ott ült, és annyira érdekes volt, hogy nők, örökké nők, mindörökké nők, így kimondta ezt, és rögtön lecsaptam rá, és mondom, ez lesz a címe. Szóval, hogy egy könyv címe is milyen érdekesen születik. Szóval nagyon szeretem ezt a könyvet, nagyon tudatosan építettük fel ezt a könyvet tartalmilag. Ugye van egy nagyon szép, a nők történelmét végigvívő összeállítás vagy írás. Nem tudom, azt tudjátok, hogy a nők mikor voltak igazán egyenjogúak a férfiakkal? Nem? Na, valaki találgatni? Nem? Az őskorban. Gondoltátok? Igen, mert ugye, és hogy mitől tudunk mi nők annyi mindenre egyszerre figyelni, mert addig, míg az uraknak semmi más dolguk nem volt, mint havonta nagyjából egyszer mondjuk egy mamutot, vagy valami húst hazahozni, a nők minden nap dolgoztak,
elmentek magokat gyűjteni, elmentek növényt gyűjteni. Ugye a nők kezdték el, hogy melyik növény mire jó, hogy melyiknek van gyógyhatása. Ugye a nők kezdték el, hogyha a magokat elvetik, akkor abból egyszer csak ki kell valami, és akkor a nők kezdték el, hogy agyagedényeket csinálni, a nők nevelték a gyerekeket, tehát a nőnek ugyanolyan rangja volt ezekben az időkben az urakkal. Hát aztán egy kicsit ugye a fiúk a fejünkre nőttek, de ma meg annyit küzdöttünk már női egyenjogúságért, hogy talán már kicsit sok is, nem? Jó, túl sok, igaz? No, és akkor, tehát a nők történelme, akkor mindenképpen ugye a gyerekkoromtól szerettem a történelmet, tehát hogy nagy történelmi, akik valami módon példák, nők és férfiak, akkor sok-sok interjú van, ismert, vagy kevésbé ismert az élete példa lehet számunkra olyan nőkkel, férfiakkal. Ebben is van egészség, mert én az életemben így az egészséget egy alapvető dolognak, tehát hogy az egészségünkért tegyünk meg mindent, ez a legfontosabb, mert lehet sok pénzünk, vagy kevés pénzünk, lehet szép férjünk, vagy nincsen, de az, hogy a gyerekeink lehetnek, de az, hogy ha az egészségünkért nem teszünk tudatosan, akkor azt én nagy bajnak tartom. Úgyhogy erről szóltam mindörökkénő, akkor úgy döntöttük, hogy több könyv nem lesz, de aztán jött a sztárdiéta, azt is szerettük, azt meg azért szerettük, mert kitaláltam, hogy valami olyan könyv kéne, ami az egészséges életmódot írja, de egy kicsit szórakoztatva is, tehát legyenek benne olyan ismert, általán valamiért szeretett ismert emberek, akiknek az életvezetése lehet egy példa, vagy lehet egy követendő valami, és hát jó sok recept van benne. Aki könyvet csinál, nem tudom, közületek valaki a diplomamunkád, melyikötök? Te, ja igen, te. Azért tudod, hogyha az ember kinyomtat valamit, abban akármennyire átnézi, sokszor akad hiba. Hát úgyhogy, ha valaki netán a sztárdiétában felfedezi, hogy végy 60 kg tésztát, mert ilyen hibát is benne hagytunk, de hát hiába igyekszünk mindig. Na, úgyhogy az is egy nagyon hasznos is, de szórakoztató kis könyv. És a férfiakról nem akartunk könyvet csinálni. Valahogy azért én így elfogult vagyok a saját nememmel. Egyszer csak egy ilyen éjszakai autózáskor fogalmazódott meg, hogy mégiscsak úgy kerek a világ, hogy egy nő, meg egy férfi együtt húzza a világ szekerét, és akkor múltkor voltam egy nagyon aranyos helyen, ugye ti pár vagytok. Nem? Mindjárt összeadnak bennetek. Nem tudom, szabad a pálya, vagy? Szabad. Szabad? És nagyon aranyos, sokan voltak ott is, és nagyon aranyos, ilyen kis kvaterkázás kialakult, és ott az egyik férfi embernek, ja, mert az a kérdés valahogy, most egy kicsit csapongok, mondtam, hogy nem kell isztulni, elszórakoztatom én magamat, hogy egy nő hogy talál párt, és hogyha egy nő okos is, akkor mennyivel nehezebb. Oda mentem egy ilyen 40 körüli férfi emberhez, és akkor mondom, igaz, amit ez a hölgy itt mond, hogy nehéz egy okos nőnek párt találni? És azt mondja, nem nehéz. No, csak mondom. Hogy? Azt mondja, hát én megtaláltam, az én feleségem is azt mondja, pont egy ilyen. Tehát, hogy nem tudom most honnan keveredtem ide, de lehet, hogy így önökre rátok néztem, és azt láttam, hogy... Na igen, onnan kavarodtam ide, hogy a férfi-nők is együtt húzzuk a világ szekerét, úgyhogy szerintem egy nagyon szép könyv lett így a férfiakról, mert... Na, mindegy, majd lapozzatok bele inkább. És akkor mentünk tovább, akkor jött a női aforizmák. Például, hogy születik egy könyv ötlete. Karácsony, Szent Este, nálunk, látod, egyet kérdeztél, és már nagyjából fél órája válaszolok rá. Nem baj? Karácsony, Szent Este, hát pláne amikor még úgy sokan ültünk az asztal körül, mindenkinek a terítéke mellé egy kis
idézetet személyre szabottan kerestem, és akkor azt egy kis dióba így beleraktam, összeragasztottam, arany vagy ezüstfestékkel befújtam, és az tényleg mindig egy aranyos pillanata volt a Szentestének, hogy kinyitotta az illető, és vagy nevetett egyet, vagy könnyezett, tehát olyan kedves volt. És tényleg így hetekkel karácsony előtt már gyűjtögettem ezeket az idézeteket, és egyszer csak úgy szembesültem vele, hát nektek is van biztos ilyen idézetes könyveket a könyvtárban. Ha megnézitek, 95%-ban biztos, hogy férfiaktól való idézetek vannak benne. És akkor megjött a nagy női önérzetem, és mondtam, hogy hát ez nem létezik, hát a nők ugyanolyan okosak, szellemesek, bölcsek, hát mi az, hogy... És akkor így kezdtünk el, és így állt össze Erika a magyar nők, meg történelmi nagyasszonyok. Volt sok éven keresztül egy kedves munkatársunk, egy kitűnő kultúrtörténész, Székely András, ő az angol és német nyelvterületről, híres nőktől, én az orosz, francia, ezt a két nyelvet beszélem, úgyhogy ezért így állt össze, és szerintem egy nagyon szórakoztató, nagyon kedves, nagyon bölcs könyvet. Nem férfi ellenes, de azért mégiscsak benne van az, hogy na hát mi nők. Akkor mi? Ja, utána jött a Feng Shui, az ugye nem az én könyvem, de nagyon örülök, hogy én adhattam ki. Nem tudom, így a Feng Shui iránt ki érdeklődik, van-e köztetek? Nagyon érdekes ez a könyv, nem arról szól, hogy most hova akasszuk a fakanalat, mondtam már ma itt neked, vagy hova rakjuk a tűzhelyet, hanem azon van a hangsúly, hogy hogyan étkezzünk Feng Shui módra egészségesen, tehát hogy melyik étel tűzjegyű, földjegyű, tehát még az is benne van, hogy a fakanalat, hogy mozgasd az ételt, bár mondtam a szerzőnek, hogy azért ez már kis túlzás, és azért az mondjuk elég aranyos volt, mert voltak azért fenntartásaim, de akkor lettem meggyőző, hogy ezek finom és jó dolgok, mikor elkezdtük lefőzni az ételeket, hogy lefotózzuk aztán, de nálam még nagyobb szkeptikus volt a szakács. Egy ilyen kis manószerű pasi volt abban az étteremben, ahol lefőztük az ételeket, és először, na jó, mit akarunk meg? Oké, ezt így, na hát ez így biztos. Tehát így nagyon szkeptikus volt, és ki is mutatta a nem túl kedves hozzáállását. És a végén, hát minden ételt ott kóstolgatott, evett körül, úgyhogy finom, jó egészséges ételek vannak benne, tényleg érdemes azt is megnézni. Na, aztán jött Kemény Dénes. Igen, a Kemény Dénes nevét szerintem sokan ismerik, tényleg fantasztikus teljesítményt nyújtott ő ezekkel a vízilabdázó fiúkkal, és talán ez az első könyv, amiben én úgy szépen valahogy egy kicsit úgy hátrébb léptem, és abszolút az ő személye, az ő tudása a főszereplője ennek a könyvnek, de azért jól esik, hogy én csináltam meg ezt a könyvet. Úgyhogy nagyjából itt tartunk, és azt meg örömmel árulom el, hogy ősszel megjelenik és az új életemnek nagyon jelentős részét teszi ki ez az aktív idősödéssel foglalkozó tevékenység, gondolkodás, és sokat mozgok téren is, és akkor most írjuk és csináljuk ezt a könyvet, aminek hát egyelőre munkacíme van csak, hogy 50 után is van élet. Nem tudom, aki így 50 túli van a társaságban, egyetérte velem. Ugye? Köszönöm. Szóval szerintem fontos erről beszélni, mert itt derűs, nyitott, mosolygó emberek ülnek. Persze nyilván mindenkinek van az életében egy nehéz pillanat vagy helyzet, de azért így az országot járva sokszor találkozunk olyan férfiakkal, vagy leginkább nőkkel, akik valahogy így 50 után megrémülnek, hogy lesz a családdal, hogy lesz, ha a gyerekek kirepülnek, hogy lesz, ha a munkámat elvesztem, hogy lesz, ha nyugdíjba megyek. És azt gondolom, hogy a mi dolgunk, akik részben szakmánk is ez, meg az életszemléletünk is azért alapvetően egy optimista életszemléletű testvérpár vagyunk, hogy akkor segítsünk valahogy egy ilyen könyvvel.
így nagyon örülök, ez most már biztos, hogy meg fog jelenni, úgyhogy jövőre, hát is úgy akarjátok, akkor majd visszajövünk ezzel a könyvvel, de És legalább. olvastam abban a könyvben, hogy a megfelelési kényszer, hogy ez téged nagyon sokáig foglalkoztatott, hogy mindenkinek megfeleljen, és úgy vettem észre, hogy én is ilyen típusú ember vagyok, és hogy ezután, ugye 50 után már ez elsiklik az ember felette. A megfelelési kényszer az én életemben azért jelent meg szerintem, mert az édesanyám iskolaigazgató volt. Egy kis faluban, egy kis iskolában. Most gondoljátok el, hogy Kurdics Juditkának mindig jónak kellett lenni, jól kellett tanulni, szorgalmasnak teljesíteni, mert hogy hát az igazgató néni lánya. És ez így végig is ment az életemben. És ha munkáról beszélünk, ez ugyanúgy megvan bennem ez az érzés, tudod, hogy ha valamivel belefogok, az jó legyen, az tisztességgel megcsinált legyen, az minőség legyen, de abból a szempontból, hogy már nem nagyon érdekel, hogy valaki rám néz, és akkor ő most nem tudom, amit lát, azt tetszik neki, vagy se, tehát nem elengedtem azt, hogy mindig valaki másnak megfelelni, vagy mindig valaki másnak kedvére tenni, hanem azt mondom, ilyen vagyok, ezt képviselem, így nézek ki. Néha az így nézek ki azért hibázik, mert főleg ha a mérlegre lenézek, akkor vannak gondjaim, de hát az is ugye az én dolgom, és rajtam múlik. De ebben igazad van. És az 50. születésnapomon, akkor pár évvel már, na lehet, hogy mégis jön az a 100 km/h óránként. Igen, van. Ugye? Igen. Mert, na mindegy, azért szép délutánunk volt. És ő mondta azt az 50. születésnapon, nyugi, mostantól kezdve már minden laza lesz, nem kell, hogy mindig más véleménye szerint élj, nem kell, hogy másnak akarj megfelelni. Úgyhogy ebben van igazság, nem tudom mennyire értetek egyet, vagy kinek mi a véleménye. Tényleg, hagyjunk, tényleg. Egy bátor ifjú lány már kérdezett, de így belefeledkeztünk. Mert újságíró vagy? Hát annak tanulok. Hát akkor kérdezni. Na, tessék, akkor szabad a pálya. Kicsit meg vagyok lőve, mert én sportszakon járok, egy sportszakra járok. Jó, de hát a kíváncsiság az egy alaptulajdonság kell, hogy legyen, aztán az mégis majd, hogy nem mindegy. És valamit sportoltál, és azért, hogy... Igen, egy ideig fociztam. Jézus már, épp tegnap beszélgettem úgy van, mert egy kis rádióban is elkezdtem dolgozni, tényleg hirdetem is, www.radiobs.hu, tehát interneten tudjátok hallgatni. És ott beszélgettünk egy sportújságíró, hogy azért a nők, tehát a női foci, vagy női jéghoki, vagy női vízilabda, hát az aztán nem egy igazán nőnek való, nem tudom. Ugye? Szóval egy nőnek a mellét megrúgni. Semmivel sem veszélyesebb, mint a férfiaknak, csak... Hát igen. Nem veszélyesek. Sérülékenyebbek a nők. Igen. Nem. Szerintem ez nem így van, én ezzel nem értek egyet, de... Már csak azért, mert a mi lányaink jégkorongban Akkor visszaveszem magam az óvással, mert csak féltük titeket. Ez nyilván nem mindenki gondolja így, aki ezt csinálja, az nem fél ettől, hogy megsérül. Ha ettől fél, akkor nem csinálná. És feltettem azt a kérdést ennek a sportújságírónak, hogy lehet, hogy az működött ebben, hogy nők elkezdtek ilyen férfias sportokat, hogy ültek a lelátón, és azt mondták, hogy na hát akkor majd mi megmutatjuk a férfiaknak, és azt mondja, nem, éppen, hogy a férfiak találták ki, hogy a nőknek is kéne ezeket a sportokat űzni. Na jó, hát akkor hajrá! Akkor hajrá! Nem tudom, mert egy picit van-e... Kérdezzenek akkor a igen, közönség. hogy mi az, ami titeket így... Tehát sok mindenről csacsogtam, fecsegtem, de... Engem érdekelne, hogy hogyan lettél Endrei. A tévének tudható ez be, hogy köszönhető-e, azt nem tudom. Ugye, ahogy Anett elmondta a bevezetőjében, én Kurdics Juditnak születtem, és amikor elkezdtem tévézni, és már Budapestre kerültem, akkor nagyon az elején egyszer csak, nem is tudom, Fischer tanár, vagy valamelyik főnököm
mondta, hogy hát ez a Kurdics Judit, ez annyira furcsán hangzik. És én akkor még igazán gyámolt, és kellene egy más név, mondta így. És olyan kis gyámoltalan voltam, hogy így ránéztem, tényleg jó, hát akkor keresünk. Tehát ha ma, most egy picit a helyemben képzelitek magatokat, ha most azt mondaná valaki, hogy nem tudom, holnaptól már más nevet keres magadnak, én akkor ezt úgy elfogadtam, mert nem is gondolkoztam, hogy mondhatnék-e ellent vagy nemet, és akkor tudom, hogy jó, hát akkor keressük majd valami szép, magyarul hangzó nevet, mert hogy a volt férjemet Golovicsnak hívták, hát most Csöbörből, a nagyszüleimet Karkusnak hívták, tehát egyik sem volt olyan vonzó név, és hát akkor már Szentendrén éltünk, és én imádtam, és ma is minden mai napig én szerelemmel vagyok. Nem tudom, valaki járt-e már közületek, tehát egy nagyon kedves, szép kis város. És akkor kitaláltam, hogy Szentendrei Judit leszek. És akkor mentem boldogan Fischer tanárhoz, tanár úr, megvan az új nevem, Szentendrei Judit, hogy rám nézek, azt mondja, ez hosszú, legyen maga Endrei. És akkor így kezdtem el használni ezt a nevet, hogy Endrei Judit. Akkor volt egy ötletem még ugye a 70-es évek végén, 80-as évek elején, hogy felveszem hivatalosan is, és akkor úgy fognak engem hívni, hogy Endrei Golovicsné Kurdics Judit. Na hát erre visszaírta a bürokrácia, hogy na hát ez elképzelhetetlen, úgyhogy Golovicsné Kurdics Judit volt a hivatalos nevem, az Endrei csak használtam. Akkor elváltam, akkor megszabadultam a Golovics névtől, és hát sajnos édesapám nekem korán elment, és azt tudtam, hogy a Kurdics névről én nem fogok soha lemondani, és tulajdonképpen a rendszerváltás után tettem hivatalossá, hogy Endrei Kurdics Judit vagyok. És nagyon érdekes, én úgy határán vagyok, hogy hiszem vagy sem ezt az ezotériát, meg számmisztika, meg ilyen dolgokat, és egyszer az RTL klubosok vendégségbe hívtak, és akkor egy numerológus kiszámolta, hogy kíváncsiak voltak arra, hogy vajon az Endrei és a Kurdics név az most erősíti egymást, vagy gyengíti, és kiszámolták és erősíti. Tehát mind a két név tulajdonképpen valahogy ugyanazt a hatást, vagy nem tudom, hogy mondják, ezt gyakorolja. Úgyhogy hát így lettem én Endrei. Hát mondjam azt, hogy megszoktam. Tehát megszoktam, hogy Endrei Juditként mutatkozom be, de a Kurdics név az ott van minden papírokban, és őrzöm azt a nevet. Nem érzem, hogy még érdekelnek teket. Én is kérdezni. Ja? Ja, tessék. Hogy tervezed-e, hogy valamikor visszatérsz a képernyőre? Jaj, hát azt biztos, hogy nem. Az úgy lehúzott. Hát most tényleg legyünk realisták. 98-ban hagytam abba a tévézést, most 2015-öt írunk. Tehát már lassan egyensúlyba kerül a képernyőn eltől, ugye 76-tól 98, az 22 év, tehát lassan már egyensúlyba kerül a két életszakasz, ha így most mérlegre tennénk. Egy másik, az a stílus, az a tempó, az, ami ma a képernyőkön van, nem hiszem, hogy ott nekem helyem lenne. És nem is tudom, hogy ha én újra tévéznék, mondjuk valami csoda folytán, tehát nem szeretnék napi műsort csinálni, nem szeretnék egy család, mint ahogy most jövő héten meghívtak megint a Családbarátba a vendégműsorvezetőnek, azt úgy eljátszadozom, és azt lubickolok, hiszen egy otthonos környezetben vagyok, de hogy én azt életszerűen csináljam, az már nem az én világom. Tehát ez most akár hiszitek, akár nem, az én életem tulajdonképpen akkor tárult igazán ki, akkor nyílt meg a világ igazán, amikor én ott hagytam a televíziót. Nagyon szép volt, nagyon jó volt, nagyon kiszámítható volt, de az a sokféleség, ami bekerült az életembe, a könyvek, a jó szolgálati munka, ugye ez a korhatártalanul program,
ez azóta erősödött fel. Az, hogy Szentendrén, sajnos ma már nem, de jó néhány éven keresztül nyári színházat szerveztünk, igazán minőségi előadásokkal, Győri Balett, Experience, Új Színház, Bobáni, Markó Balett, tehát olyan kinn a Szentendre és Skanzenben, tényleg telt házzal mentek. Azt se csináltam volna valószínűleg, ha a tévében maradok. Az, hogy új szakmákat tanultam ki, ha nem is gyakorlom most napi szinten, de azért mégis, tehát ez a nyitottság új dolgokra, hogy coach, hogy mediátor, ugye azt pár éven keresztül ugye a hétköznapjainkban is benne volt. Tehát mindez nem lett volna, ha mondjuk ott maradtam volna a tévében. És akkor most lehet kérdezni, hogy most megérte eljönni. Én azt mondom, hogy megérte, még ha sokkal nehezebb, mert kiszámíthatatlanabb, mert azért alkalmazottként valahol dolgozni, azért kiszámítható, most ha az anyagi helyzetet nézzük, mint hogyha az ember szabadmadárként röpköd, aztán néha bizony nehezebb időszakok jönnek, mert esetleg egy munka nem úgy jön be, vagy jön egy időszak, amikor nem nehezebb a dolog, de semmivel nem cserélném el ezt az elmúlt, segítsetek, mert a számokat. 98-tól 19, Jézus Mária. Szóval nem tévednék, ha valami csoda folytál, mert az ember azt mondja, hogy jó, hát sohasem mondta, hogy soha. Amit szívesen csinálnék, szívesen csináltam volna annak idején sportréműsorokat. Tehát, hogy leülök egy emberrel, és kíváncsi vagyok rá, és beszélgetünk, és te, aki otthon nézed, belekerülsz annak a beszélgetésnek a hangulatába, elindít benned egy gondolatot, akár tanulsz belőle, vagy valami hasznosat, vagy egyszerűen csak értelmes dolgok hangzanak el. Ezt szívesen csináltam volna, és szívesen csináltam volna, most is láttam, te többet nézel így háttérként, van egy idős hölgy, duci hölgy, aki főzicskés, de ilyen, hogy mondjam, semmi, a hölgyre ránézel, és azt mondja, Jézusom, hogy kerül ez a képernyőre. Hogy mondjam, finoman, csúnyácska, a haja is olyan kis 100 felé álló 100 szerka, és közben olyan bájos, és olyan okos, főz ilyen, amit éppen láttam most, történelmi ételeket. Tehát ilyet például szívesen csináltam, a húgommal szeretünk utazni, mondjuk elmentünk most ősszel, megjutalmaztuk magunkat egy hosszú hétvégére Isztambulba, és akkor, hogy ott jönnek velünk, és akkor mi megmutatjuk, átadunk egy hangulatot, sokat nevetünk, mi nagyon jól elszórakoztatjuk egymást, tényleg szeretünk együtt menni, meg jókat menni, tehát ilyet szívesen csináltam volna, de hát erre, tehát hol van olyan műsor, amikor még Friderikus is képes, nem tudom, vasárnap este láttátok ezt a műsorát. Hát most érdemes egy Friderikus Sándornak, aki amúgy egy értelmes és komoly beszélgetéseket, és ilyenben, hát na jó, mindegy, hát ez van. Még esetleg kérdés valakinek? Volt kedvenc kolléga, vagy kolléga? Kedvenc kolléga. Ugye érdekes világ, volt ez a bevondó világ. Ez egy nagyon magányos műfaj, mert a kollégákkal lényegében egy köszönés időre, mert mondjuk ha én délután voltam, és este jött Hudlik Júli, akkor szia, hogy vagy, és ő ment az adásba, én meg mentem haza. Amikor így már műsorokban dolgoztam, én megmaradt ez a vidékiségem, tehát sose éreztem magam azért úgy igazán, hogy így a fővárosi közegben, vagy a bűvészvilágban, tehát megcsináltam a dolgom, elmentem haza Szentendrére. Júlival volt egy időszak, ő fiatal kezdőbemondóként pátyolgatott engem, és ugye sokat tanultam tőle profizmusból, felkészül, ő egy végtelenül igazi profi, tehát a szakmáját szerető, és ezt érdemes is volt tőle is ellesni. Vágó Pistával volt egy ilyen baráti kapcsolat családilag, vele mindig nagyokat vitatkoztunk, ugye ő a szkeptikus.
és akkor ezeket mindig vitatkoztunk, mindig mondtam neki, hogy figyelj, te szkeptikus vagy, az azt jelenti, hogy körbe bástyázod magad, és te csak azt hiszed, amit megfogsz, vagy amit látsz. Én meg azt mondom, hogy én nyitott vagyok a világra, mert attól, hogy valamit nem tudok tapintani, attól az még lehet, nem? Tehát, úgyhogy vele jó nagy, de vele is így azért lazult a kapcsolat. Horváth Jánosra abszolút mentoromként tekintek, mert fiatal, egész fiatal bemondóként akkor volt Vizinger István, meg Horváth János egy stúdiumot indított el fiatal tévéseknek, és én az ő csoportjába tartoztam, hála Istennek, mert így kerültem be ebbe a bizonyos Hétvége című műsorba, hogy ő látott bennem fantáziát és hívott. Tehát vele se ápoltuk baráti kapcsolatot, de örökké hálás vagyok, hogy ő így figyelt rám, és maga mellé ültetett akkor. És tulajdonképpen, ugye? Tulajdonképpen, tehát én egy ilyen elég zárkózott, és mondom, ez mind a mai napig megmarad bennem, én ezt vidékiségnek mondom, tehát ha a munkám miatt elmegyek egy fogadásra mondjuk, vagy egy olyan helyre, ahol sokan vannak, én megállok egy oszlopnál így a poharamban, aki akar odajön, de én nem kicsit van ez a story bar, story gála, talán a story újságból így halljátok, vagy olvassátok. Oda is a lányaim miatt mentem el néhányszor, mert ugye ők élvezik, hogy szép ruha meg, celebe, Tehát ők el vannak ájulva, egy vastag Csabát látnak, az, hogy az anyukáikat a fél ország ismeri, ez nekik nem akkora szám, ugye ez nekik természetes. Na, úgyhogy így. Én azt szeretném kérdezni, hogy itt elgondolkodtam meg időben is, hogy nekem is van egy nővérem, aki mondjuk ha Magyarországon is lakna, akkor is Fehérváron, tehát itt nagyon távol fejszöztünk, most meg Szaúd-Arábiában lakik, tehát még nagyobb, és hogy gyerekkorúban, tehát mit játszottatok? Hogy hogyan volt ki ez na hát akkor most jön a nagy vallomás. Erika 5 évvel fiatalabb, és hát eléggé el nem ítélhetően, ugye néhányszor elvertem szerintét, meg néhányszor piszkáltam, meg kísérleteztem rajta, meg a haját, frufruját váltam, szóval szerintem, hogy visszagondolok rá, de megbocsátott nekem, mert ahogy elkezdtünk, úgy kell mondanom, hogy elkezdtünk eszesedni, nem? Tehát amikor én elmentem főiskolára, ő is ugye gimis lett, akkor kezdtünk közelebb kerülni. És gyerekkorúban, tehát így általános? Nem, hát most képzeld el, hogy például, ugye ő kicsi volt, én már tudtam olvasni. 5 év. Azért az én nővérem között is 5 év. 5 év. És akkor mondta anyukám, hogy olvassál már a gyereknek. És akkor én már untam a meséket, és így átugrottam részek. És azt mondta Erika, hogy ne hagyd ki azt, hogy a piroska meg a tudod, tehát akkor mi a szomszédban egy ugyanilyen korú testvérpár lakott. És akkor mi a Rózsikával már mentünk volna ilyen nagylányos cilizni, mert mi is kipróbált. És akkor a 2 kicsi jött utánunk, és akkor állandóan hogy kéne lerázni őket. Tehát gyerekkorunkban nem nagyon játszottunk mi együtt. Tehát ez az egymáshoz közeledés, ez így a felnőtt korunk, és azt kell mondani, hogy ez a nagyon szoros kötelék, ez így amikor én a tévét ott hagytam. Mert te is élted a magad életét, munkáját, mentél, ugye én is, és azóta dolgozunk így együtt, és azóta, és hát azért ebben biztos, hogy benne van az is tud, hogy tulajdonképpen a húgom meg én vagyunk, és nincsenek szülők, már pláne nincsenek nagyszülők, nem vagyunk egy nagy családnak a része, tehát így ez is, tehát egy ilyen védés-dacszövetség van ma már közöttünk. De nagyon jól elszórakoztatjuk néha, tehát nem tudjuk kibeszélni, egy napig nem találkozunk, hát akkor már annyi mondani valónk van egymásra, hogy figyelni kell, hogy hova parkolunk. Elfelejtjük, hogy hova parkolunk, annyira beszélgetünk. igen.
Úgyhogy jó így, és most is volt egy, megálltunk Lepsényben. Nem, Alika vagy nem? Nem, Lepsényben, és álltunk a bolt előtt, és egyszerre mondtuk, hogy vajon az ott, ugye a Balaton egy nyüzsgő, egy színes világ, és mindenki odautazik, és Lepsény néhány kilométerrel egy csöndes kis település ahhoz képest, és szinte így egyszerre mondtuk ki, hogy milyen érdekes lehet itt élni, hogy vajon akik itt élnek, lejárnak-e a Balatonhoz, vagy nem tudom, ti Szentgyörgyiek lejárnak. Ritkán, te Lepsényi vagy, na és ritkán. Hát végül is azért a nyári időszakban szerintem nagyon sokan megteszik azt akár autóval, akár vonattal, úgyhogy a fiatalok főleg. De azért, és azért jó, hogy itt van a Balaton. Igen, hát ez egy csoda, ez a Balaton. Hát tényleg is megnézni a Balaton. Itt sokszor akartunk már lejönni, pláne amikor a hírekben benne van, hogy ugye a jégtáblán fel, de a telet azt itt szeretjük megúszni, az az igazság. Tehát a meleget, a tavaszt, nyarat szeretjük igazán. Na úgyhogy így vagyunk mi a testvéreimmel. De hát nektek ma már egy csoda a Skype, nem tudom, Igen, hogy... hát minden héten beszélünk. Igen, csak persze az azért más. Lassan álommarimban, kedves közönséget. Jó, szeretnénk megköszönni azt, hogy ellátogattál ide hozzánk, és megköszönöm a közönségnek is, hogy elfogadta a meghívásunkat, és hogy eljöttetek a mai napon erre a civilolvasó találkozóra, és most lehetőség lesz, ugye hoztál nem szaladunk el, könyv is van, bele lehet lapozni. Akkor azt meg lehet tekinteni. Köszönöm szépen, én nagyon jól éreztem magam. Sok kellemes találkozót szervezzetek, mert akkor ezek szerint ez így az első, és a nyitottság érdeklődés meg ilyen alkalmak legyen. Úgyhogy köszönöm szépen mindenkinek. Köszönöm. Mosolygós, de